Sem tér nyugovóra. Mindig éber. Látod? Sohasem alszik. Egy pillanatra sem hunnya le a szemét, hanem engem néz. Mire vársz? Ezt kérdik. Ha ő nem alszik, én hogy alhatnék? A fájdalom sem alszik, Iszménő, ő is mindig éber. Holnap könnyebb lesz. Holnap könnyebb. Holnap már minden egészen más lesz. Mert holnap már nem kérdi tőlem, hogy mire vársz. Mert holnap már tudni fogja, hogy mire várhat. Mert amire ő kér, amire ő vár, az holnap már az övé lesz. Antigone, vedd ki a fejedből ezt az őrültséget. Őrültség? Ami az egyik testvérünknek kiárt jogosan, azzal a másikat is megilletni őrültség? Apánkat eltemetni őrültség volt, és anyánkat egyiket sem tiltotta Kreón. És hogyha én meghalnék és tiltaná Kreón, engem is temetetlenül hagynál? Egyedül vagy. Nő vagy, egy város ellen. De az istenekkel az oldalamon. Te meghalsz. Legalább szép szolgálatot teszek a halálra. Ahelyett, hogy az életet szolgálnád. Én már csak az örökké valóságot látom. Nem vagy józan. Akinek kell, így is tetszem. Látod, Iszménő? Mosolyog. Büszke rám, mert tudja, hogy nem vagyok olyan gyáva, mint te. És az istenek is mosolyognak, mert nem szegülök szembe velük. Én magamban gyászolok. Az életedet félted. Neked is azt kellene. Én nem leszek dicsőhősök gyáva utódja. Antigone, épp eleget áldozott ez a család a tébolynak. Újabban ne tett rész. Hanem inkább tűrjem némán, hogy Kreón minket szembe köpjön. Zsarnok előtt nem hajlongok. Gőgös apa, gőgös lánya! Nemes apa korcs utódja.
Szeret minket, Helios. Anyjuk, a nagyanyjuk. Ez igazat megválva nehéz megrajzolni a családfájunkat. Van rajta egy hurok, az biztos. Jaj, szegény emberek. Kár sajnálni őket. A mi bőrünkre komédiáznak. Azért ez a polünei kézfiú nekem kedves volt. Igen? Majdnem rágyújtotta az egész várost. Ez igaz, de nem ő kezdte. Ez is igaz. Na, mindketten meghaltak. Halatról pedig vagy ott, vagy pedig semmit. Szegény. Na de ez is legyen. Most megint. Béke van. Jaj, hála az ének. Már igen, csak ránkfért. Na, legjobb lenne nem is gondolni az egészre. Én azt mondom, ma este áldozzunk Dionysosnak. A te korodban? Nem, a lábam még tűzi a táncot. De a szíved, az italt már nem. Csak mértékkel. Na, én azt mondom, hogy induljunk. De egyáltalán miért jöttünk mi ide? Hely, már elfelejtetted. Ide hívattak bennünk. Na igen, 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 tudom. Tudod, csak az emlékezeted már nem a régen. A kor. Meg az ital. Jaj, annak is megvolt az ideje. A régi szép idők. Na, de már így felemlítetted, akkor ki is hivatott minket ide? Creó. Menó Ikeusz fia. Menó? Nem az új király. Jaj, igen, igen, igen. Isteni szándék tette királya. Az. Mindjárt megtudjuk tőle, hogy mit akar. Öregek, tudom, hogy mindenben bölcsebbek vagytok nálam. Három generáció emelkedett fel és bukott el, mióta itt éltek, és mindent láttatok, amit emberi szem láthatott. A legutóbbi szörnyűség miatt még mindig vérzik a szívem. Fiamat kellett feláldoznom az áhított béke oltárán, és hogyha ez nem lett volna elég áll, végig kellett néznem, hogyan öli meg egymást két legkedvesebb rokonom, csak mert elvakította őket a hatalombár. De, amiért imádkoztunk, megkaptuk. És sem ekkora áldozat nem volt túl nagy.
Most béke van. És csak ez számít. Rokonaimtól rám szállt a jog, hogy király legyek. Most enyém a trón. Ha nem bíztok még bennem, megértem, hisz honnan is tudhatnátok, hogy mi lakik szívemben. Ez csak pályán és törvényeim mutathatják. Én fogadom, hogy mindenben következetes leszek magamhoz. És a végsőkig kitartok adott szavam mellett, hisz azt, aki rokonnak, vagy saját önös érdekének végül engedni merészel, legmélyebben megvetem. És a legjobban azt gyűlölöm, aki mindnyájunk közös anyját és apját a hazán sérti. Az ilyet haláláig üldözöm. Zeus legyen tanúm erre. Hisz a haza legnagyobb kincsünk. Ezért, ha észreveszem, hogy bárki fenyegetni próbálja városunk békéjét, kegyetlenül lesújtok rá, még ha barátnak átszázza is magát. Amíg a város ügyei szépen, rendben folyt, barát akad, amennyi kell. Ez az én hitvallásom. Életbeszéd. És most halljátok első rendeletemet. Az Oidipus fiakról így ítélek. A háborút Eteoklész indította, hisz ő szegte meg először fivérével kötött egyességét. De ő mégis a város mellett harcolt, így neki hőshöz méltó temetést rendeznünk kötelesség. Polüneikészről azonban, mivel vad dühében veszélyt és pusztulást hozott ránk, templomainkat feldúlt. Tehát a család, a haza és az istenek rendjét egyaránt semmibe vette. Úgy ítélek, hogy őt eltemetni nem szabad. De még csak megsíratni sem. Hullája legyen ebek és dökkesejük rút martaléka. Így döntöttem. Te vagy a király, te ítélkezel. És ti vigyáztok arra, hogy akaratom teljesüljön. Mi túl öregek vagyunk. A halott mellé már rendeltem őröket. Akkor mi mivel szolgálhatunk? Vigyázzátok a békét. Ebben nem lesz hiba. Ki akarna a saját vesztébe rohanni? Pártütők pedig mindenhol vannak. És Zeus ege alatt. Nincs ember, akit a nyeresség reménye el ne vakíthatta. Polüneikészre gondolok mindig, meg megállva. Lábaim nem visznek se ide, se oda. Futnék én, futnék csak tovább, vagy visszafordulnék, de nem hágyam mögöttem álló a bóka. Már csak egy gondolat bánt engemet! Mert ágyban nem párnák közt állni meg! Én inkább elvonnék el, mint a rózsaszám, mely elhagyott üres szobában áll. Csak így, ha lát, hogy Istenem, csak így, ha lát, hogy én nekem. Ne legyek én!
fut keresztül, vagy melyet szélés csavar ki tövestül. Sem magas kőszép, mint a hegyből, a völgybe. Eget, völgyet, rázó mennydörgés, dönt le! Egyek inkább élesztő a kenyérben, vagy hogy féreg pirosló cseresztjében, csak teljesen égő áldozat, az ne. Épp ezért sietek én meg nem is, jönnék én meg nem is, mert a Kreón hamarabb megtudja mástól, hogy mi is hogyan történt ott tábor. Engem akkor is kérdőre vonna, s abból se jönnék ki jól én, sors gyalázottja. De eljöttem, mert jönnöm kellett, mert győzött bennem a becsület és a félelem, mert lennék tán a paraszt, pap remetes úr fiú és király is. De ott mellé őrnek rendelt oda engem a sor. Fogadjátok hát balgán egy ügyűjel, balga egy ügyű szívele, és engem ne bántsak, ha kérlek. Hát ti tegyed meg mire? Ott se voltam. És ha voltam volna, akkor se tettem volna soha azt. Kérem, nem igen lehet panasz büntetni engem, ezért nem szabad. Na. Na, erre kíváncsi vagy. Félelmetes tett hírét hozni se könnyű, és sosem azt kapja a harsogó pofont, aki kibírná szépen, révén bádog a bőre, hanem akinek fáj, mert érzékeny a dühre. Hogy a pofon mindig odarepül magától, ahol valami érez ott a bordák közt hátul. Beszélsz végre! A gyermek vacsorája csinálszat! Beszélek én, beszélek helyette, elmondom, amit nem mert szegényke, mert attól félt a gyámoltat, hogy haragodban őt sújtott ártatlan. Nem mondhatom el senkinek. Elmondom hát mindenkinek, a holtest valahogyan el lett temetődve. Micsoda? Hogyan lehetséges? Ki tehette? Pártütő? Tolvaj? Ne komédiázzatok itt nekem, hanem nyögjétek már ki, még annyi történt! Épp ezért, hogy nyom utána nem marad. Mi annyit láttunk csak, hogy a holt temetve lett. És kerestem én ásónyomot, vagy talpnyomát a szinkat földben, de erre nem bukkantam. Se sokra, se kevésre. Nincs ott mély üreg, honnan a földet kitúrták volna. Szintúgy nincs ott hortszekér keréknyom. Gondoltam, hát a padok húzták, vonták a tetemet jobbra-balra, így került a sok homokrája. De megvizsgáltam én a testet, és egy fognyomot rajta nem találtam, a ruhája sem festett fel sehol. Csodatán gondoltuk. Bajóslatú csoda, csak más nem lehet. Ember, biztosan nem. Tán csak az Istenek. Az ő! Aki ott állt akkor. Mert mi ott se voltunk, de nem azért, mert mulasztottunk. Nem, hanem csak mert... rajtuk volt a sor. Szóval az az ő. Azt mesélte, hogy ember
nem jött a halott közelébe. De én hinni nem akartam is, hogy neked... Fokolni kezdte a többieket, de verekedés nem volt. Legalábbis nem én ütöttem először. És senki nem volt ott, aki segítségünkre siessen. És főleg, hogy felelősséget vállaljon ezért a rút esetért. Persze, mindenki esküdözött, hogy nem ő tette, nem ő tette, nem ő tette, nem ő tette, nem ő tette. Egy szó tettes nem kerül. De jött a bölcs gondolat, hogy a királynak illenék jelenteni, ami ott megesett, főleg, hogy van ez a hír, vagy rendelet. Törvény, törvény, törvény. Hogy temetni a tetemet nem lehet. És hát döntött a kocka. Egyes dobott, szegénykém. És így a sors a hírnök kétes tisztességét húzta rám. Én pedig, mint jó baltás, jöttem segíteni szerencsétlent, és gondoltam, megzenésítem a mondani valót. Itt van hát, hallottad, amit hallani kell, mert meglepetés költemény. Kis csecsebecse. Hát, ha így füledet kevésbé karcolja, egy kissé szörnyű hír. Mert hát nem jó szándékból jövök én, rossz hírozójának nem jár hős költemény. De hát ezt mérte ki ránk, mármint főleg ő rá, a mindenható Mójra. Pedig milyen szépen indult ez a Gyanús. Istenek nyoma látszik itt tisztán. Ha nem tisztelnének korod miatt, és nem sejteném, hogy nem ártasz nekem. Esküszöm, hogy most azonnal kötélre kerülnél az ilyen szókért. Istenek? Még hogy Istenek? Az Istenek talán tűrik, hogy templomaikat felgyújtsák? A tettest még tán meg is jutalmaznák? Lehetetlen hazug szóbeszéd. Miért hinnék ennek a két tökkel ütött bolondnak itt? Mi okom lenne? Mi? Ilyen nincs. Az Istenek velem nem gúnyolódnak. A rosszat jóval nem büntetik. Itt velem gúnyolódik valaki. Engem akar nevetségessé tenni, de nem hagyom. Ha valaki nem hajlandó engedelmeskedni nekem, legfőképpen a törvényeimnek. Ha hencegni van kedvem, megmutatom én, hogy mi a rend. Meglakol az istentelen, bűnhődni fog az engedetlen. Ha nem kerítitek elő a tettest, mire éjfélbe hajlik ez a szent nap, esküszöm, hogy helyette ti szenveditek el a rámért büntetést. Vagy talán így is azt sújtom, aki neki jár. Ki fizetett le, hogy belőlem bolondot csináljátok? Mi? Hozzátok ide őt, vagy helyette tilakoltok meg, értitek? Nekem nincs. Soha nem is volt, és úgy látszik, hogy nem is lesz pénzem árló, tehát nem vagyok, ezt kikérem magamnak. Talán csak a dalod nem tetszett neki. Hát csak erről lehet szó. Királyom, minden tisztelettel, mondd csak! Beszélnem szabad. Minden szabad, egyre jobban idegen. Mondd csak! Hol feszül a húr? A füledben? Vagy a szívedben? Mit méricskéled, hogy hol s mi fáj nekem? Ó, hát ez csak olyan szakmai kérdés volt. Én őszintén remélem, hogy a tett híre ingerel, és nem az ő gyakran művészete. Hogy megépedítesz. Látom, csak fecsegni tudsz. De bűnözni nem, ő sem és én sem. Mindenkit le lehet fizetni! Oly, nagy a baj, jaj, nagy a baj, baj, nagy baj. Ha éppen az, kinek jogosan kéne megítélnie, hogy mi az igaz és mi a nem, épp az ítél balul felette, ártatlan porhüveg. De egyszer majd írok erről egy bordat. Megérjük egyáltalán a holnapot. Jól mondja a társad, Vínember. Amit mondtam, kimondtam. Úgyhogy eredjetek a tettes nyomába most azonnal, ha kedves az életetek!
Mondani könnyű. Én a legnagyobb örömmel ide állítanám a tettes gát, csak a szerencsémem múlik, hogy elkapom-e. Akkor lógni fogunk. Habár... Az is, hogy innen élve elmegyek. Azt sem reméltem. Lám, a szerencsém mégiscsak kedvezett. Kegyesek voltak veled az istenek, hát tagadni ki bírná. Én milyen szépen indult ez a nap. Fiatalság, bolondság. Sokat kell még tanulniuk. Még megtanulják, hogyan kell jól csinálni. Miért? Mikán tudjuk? Nem. De azt legalább tudjuk, hogy mit nem tudunk jól. És mégis, milyen gyönyörű az ember. Ahogy az a régi nóta mondja. Hogy is van, csak segíts. Sok van, mi csodálatos. Na, az úgy volt, hogy sok van, mi szörnyűséges. Rosszul emlékszel, csodálatos. Nem, hátborzongató. Nem. Azt hiszem megállom. Félelmetes. Sok van, mi félelmetes. De az embernél nincs félelmetesebb. Nézd, mint növi magát nagyjá, ez semmi férge a mérhetetlenségnek. Hogy szerzi meg magának az azúr színű kék eget? Miként hajtja a jármába a vadszerű, háborgó tengereket? A Szilaj folyó is csak neki hódol, a gátjával övezi és irányítja medre folyását. Hatalmas teste az anya földnek, önként vonul igájába az isteni lénynek, s terem neki búzát, kukoricát, s jó ízű szőlő. Mit ínye valaha is megkívánt. Nézz az ég madarára, figyelj a mély tenger halára, hogy tápláló testét miként adja oda az embernek ajándékba. Mert ingyen kapta mindezt az ember, kegyelméből a teremtésnek. Hogy vigyázzon rá mértékletesen, s az istenekkel kéz a kézben, gyönyörködjék az egy közös műben. Ismer száz szabályt, sok praktikát. Lerúgni képtelen a sorstól rámért gyászigát. Higgye úrnak tán magát, játszon bár királyt, mégis mindig szolgálja a rettentő halált. Visítva jött a fényre, könny áztatta gyászban száll alá. És mégse szállom én,
te porfiát a földnek. Ha ízlelt szőlőt, bort, ha kóstolt kenyeret, ha kiitta már poharát fájdalomnak, gőknek, nyugodt szívvel adja át magát az alvilági mélynek. Ez jussa, sorsa, küldetése az emberi nemnek. Szinte Isten, és mégsem az, hisz egyszer halnia kell. Hát akkor mégiscsak csodálatos. De hát borzongató. És félelmetes is. Ahogy mondod. Most érted meg, mert még azt gondoltam még az előbb, hogy ha én egyszer innen megmenekülök, soha többé a közelébe sem jövök ennek a helynek. Hát nem itt vagyok meg? Úgyhogy én soha többé nem mondom azt, hogy soha. Megint kimondtál. Komédiázol itt megint. Elnézést, csak még helyre kell jönnöm a kártázatból, mert gyorsan jár az eszembe, ezért nekem is megvannak a magam korlátaim. Parancsolsz? Én? Senkinek. Mit akarsz, nyugd már ki? A szerencse az fornagyó. Egyszer lent, másszor fent. És most éppen hol? Most fent. Szóval? Szóval. Ja, igen. Megint itt vagyok, mert megvan a tettes. És csak mondom, hogy nem a kocka vette rám a jó szerencsét, hanem magam kovácsolta. Szóval? Szóval én szabad vagyok. De hol a tettes? Hozza már a másik őt. De siessen. Jön, az csak lassan viszi lábat. És te? Miért nem segítesz neki lefogni a tettes? Jön az magától. Átengedte nekünk magát önként. Önként? Önként. Mesélj. Hogyan kaptátok rajta? A sírt rendezgette éppen. Én elindultam, hogy róla a port leseperjem, mert megértettem jól, hogy felségedet mi is bántja tulajdonképpen, és gondoltam, hogy kedvedre teszek legalább ennyibe. Meg folyton lette be a por. Furcsa eset, mondom magamnak. Na de seprem, seprem a makacs port, befogva orrom, mert hát végezte a természet is a maga dolgát, és az osztó tetem szagot fogott már, úgyhogy szagja lett. Nem is akármilyen. Na de seprem, és akkor jól lesepertem róla az újnyi port. Furcsa eset, mondom magamnak szokatlan. Arrébb ültem, hogy mégse kelljen szagolni. Mert ha ki gondolnál, hogy
király teteme épp úgy bűzlik, mint Koldusé. Na de még szerencse, hogy arrébb mentem. És csak csendben keseregtünk társammal a ránk váró szörnyű sorsunkon. Mert hát a tettes azt hitte, hogy ott sem vagyok. És így sikerült rajta kapni, és nekem megmenekülni legnagyobb szerencsémre. Felhőzett alakot az amúgy perzselő, sugárzó napkorong elé. Bőrünket simogatta az eleinte langyos szél, majd nőni kezdett. Dagadni, míg nem ismét felkavarta a földön nyugvó homokot, és csak kavarta, kavarta, és forgó szélé változott, melynek a közepe épp a halott testénél volt, de az helybe maradt, nem cibálta a vihar őt, mintha amaz is kegyeletét rótta volna csak. Majd elült a vihar, a borús felhők szintúgy szerte oszlottak, a nap vakítóban izzott, mint valaha, és egy alak jelent meg akkor, kiválva a látomásszerű forgatagból. Kecses, gyönyörű, és mégis félelmetes, mintha istene vagy papnője lenne az alvilágnak. Tejet vett elő, mézet és bort. Áldozott vele a halott felett, majd homokot szórt rá, ahogy az illő, mint fiókáit elvesztett anyakesejű. Úgy síratta kedves halottját az isteni lány. Részvétlen ember lett volna az, kinek a szíve nem esik meg akkor rajta. Így történt. Így történt. Ugye nem? Mondd, hogy nem. Én voltam. Nem hiszem el. Én voltam. Mondd, hogy nem tudtad. Hirdették úton útfélen. És törvényen? Emberi törvény. Nem Zeus és nem is az alvilági diké adta ki, hanem csak te. Csak én? A király. A király. A király. Rend? Helytartója. Rám bízták az istenek az élőket és a holtakat. Csak az élőket. A halottak ügye szeretteik és az istenek dolga csak. Aki ellent mond a királynak, meghal. Hiába kedves rokon, hiába ismerős. A király nem részrehajt. A király, az király. Ez a király hitvallása. Én embertől nem félek. Meghalsz. Aki annyit szenvedett, mint én, annak a halál megváltás. Őrült. Őrült mondja! Új, én édesem. Büszke apa, büszke lánya. Ha legalább ne lennél olyan büszke arra, amit tettél. Őrök, vigyétek. Vigyétek a szemem elől. Megtudja még, hogy kivel állt szemben. Megtudja még, hogy mi a jussa annak, aki a város ellen tesz. A város szent. A város anyánk, apánk, bölcsőnk.
Vigyétek, és lássátok, hogy a király nem részrehajló. Ez a király hitvallása. Hozzátok ide a nővérét is! Ő nem csinált semmit. Mert cinkosa volt. Biztos, hogy cinkosa volt. És a város ellen, a király ellen tett ő is. Nem csinált semmit. Nem adok én bűnös szavára. Ölj meg, hogy legyen már vége ennek az egésznek. Ölj meg, hogy tudja meg mindenki, hogy mit tettem én. Ölj meg, mert dicsérni fog itt mindenki, hogy megmertem tenni azt, amit meg kell még, hogy egy őrült meg is tiltotta. Ölj meg, és én égő áldozat leszek az igazság mágiáján. Ölj meg! És hajj bele te is. Gyújts tüzet alám, és hamuvá égetlek vele téged is. Égő áldozat. Elrettentő példanyukám. Egy zsarnok elrettentő példája. A nép nem ezt fogja mondani. Mert félnek tőled. És te? Te nem szégyelled ma? Mert eltemettem a testvéremet. És nem testvéred, Eteoklész is. Egy anya szült minket. Az ő emlékes nem szent. Meggyászoltam én őt is. De jó és rossz. Nem kaphatja ugyanazt. A testvéreim nem jó és nem rossz. Az egyik ellenség, a másik barát. És mindkettő egyformán hallott. Ehhez így nem igazságos. Ki tudhatná, hogy hogyan ítélkezik a halál? A halott ellenség is ellenség! Szeretni születtem csak, gyűlölni nem. Akkor szeresd őket a túlvilágon, mehetsz utánuk most azonnal! De míg én élek, nekem nő meg nem mondja, hogy mi a jó és mi a rossz. Azt mondja, rajtam nem uralkodik. Vallani jöttél? Én voltam. Amikor kellettél, akkor nem jöttél. De én már megtettem, amit meg kellett, és te nem voltál ott. Csak én voltam! Most már nincs mivel. Vége. Most már elcsendesült, Disznéni. Én csendesítettem el, én egyedül. De most itt vagyok. Már jól lakott Hádész. A vacsoráját pedig én szolgáltam fel. Én, egyes egyedül. Bár én is feléje hajózom. A révész az én nevemet suttogja, és én bűvölten követem őt. Akkor utánad megyek, és visszahozlak onnan! Késő, Iszméni. Mert már eljegyzett engem. Neki ígértem egész magam. Ez a test még itt bolyong. Olyan, mintha az enyém volna, de én már csak ott vagyok otthon. Köztük. Jaldanod már ki! Miért kínzol? Nekem már nem fáj. Én már mindent megtettem, és nem tartozom senkinek. És engem kitelet majd el? Kérdezd Kreont, adtál szavára eddig is. Eszelős mindkettő. Igen. És ki bírná ki ezt józanul? Aki túl akarja élni ezt a mai napot. Ha ő meghal, akkor én is halott vagyok. Hát pedig ő... halott. Megölött saját fiad mennyasszonyát. Akart még szántani való föld. Gőgös asszony, nem kell! Beszélni se érdemes, úr. Saját fiad mennyasszonyát sem kímélem. De hát náztadjuk a halál lesz! Akkor kimondtad, amit kimondtál. Ki? Örök, vigyétek a szemem elől mindkettőt! De jól fogjátok! Mert másnak látszik a halál messziről, mint hogyha ott ül mellette. És az, ki azelőtt felhéjázva hirdette, hogy szent ügyért meghalni jó! Kivel kutyaként vagy itt, ha végül kívánsága teljesülni látszik. Ha
Épp olyan büszke, mint az apja. Meg a testvérei. Én mindegyik őjüknek szorítottam. De most úgy tetszik, neki sem sikerül. Hát igen. De hát mit lehetne tenni? Átok ül ezen a családon. Tán ezer éve hordják a hátukon, nemzedékről nemzedékre. És akit egyszer egy Isten megvakított, az a sötétet látja világosnak és fordítva. Régi mondás. És mit mondjak? Kegyetlen, de igaz. Valóban. De született tán olyan ember, aki ne cipelni az ősök bűneit. Ahogy mozdulsz, apád és anyád ölelik benned egymást. Anyateljjel szívjuk magunkkal rosszat. Na meg a jó is. Ez az egész, mint ez a tó itt. Ha a víz a megbérjeződik, ha mondjuk belé kerül egy tök, akkor minden halat megfertőz a ragály, nincs menekvés. A szennyes vízzel együtt pusztul el mind. Azért egy-egy aranyhal csak megúszza. Én úgy bíztam ebben a lányban. Majd valaki más. Szerencsések mindig akadnak. Szerencse. Lehet. Hát mi a nem az? Az emlékezés kútja mély. Benne rejtett hangzenél. Orsó pörög odalent, mojrák szőnek serénye, múltat, jelent, jövendő. Csillagjárást, nagy esőt. Karjuk tartja két Isten. A mintát szövik ők ketten. Áldást hozó szerencse, aranyt hímez csak bele. Napsugarat, szép reményt. Csillagjárást, nagy esőt. De ott a másik, kegyetlen, átkot szóló rúg Isten, amikor az belező, a sértett szívű Istennő, a szövetbe görcs rándul, fájó szívbe haragdul, vérmes szembe tövis hull, pusztulást lát mindenhol, eszét vesztve rúg tombol, testvért ölni sem restel, hit az átkos vezér. Ez forgolja már tovább hitvány sorsnak vonalán. Ezer csapást szenved el, kit az átkos vezérel. Nő az átok, gomolyog, fiú lelke háború, apja sorsát viseli, ősök bűnét cipeli. Ezer évig vezekel, kit az átkos vezérel. Jöjj, Istennő, jelenj meg! Mutasd neki szemedet, hadd nézzen rád retten. Kígyom fürdött merezd rá, szúros szemed, villasd hát, tekinteted babonáz, kővédelmez, megaláz. Jöjj Istennő, közeledj, rémes átkot szüntesd meg, megcsongított, sértett lény, arra kérünk, kegyes.
Te nem értesz egyet velem, fiam? Atyámnak soha nem mondani kellett. Helyes! Mert a jó apa engedelmes fiat nevel magának. Mert akinek a fia nem engedelmeskedik, azt az emberek nem tisztelik. Nő pedig mindig akar. Az önkényes asszony nem nekünk van. Úgyhogy add ki az útját. Megye feleségül a halál, ha már úgyis belé szerelmes vagy. Vagy imádkozzon Zeushoz, vagy akihez akar. Harokon, ha nem, amit mondtam, kimondtam. Mert a jó király nem pártoskodik. Ahogy a jó apa is. Csak azt nézi, ami helyes. Ez az én hitvallásom, és így történt. A törvény pedig törvény. Ezt mindenkinek meg kell érteni. Fiam, még az igazságtalan törvény is jobb, mint a káosz. Mert a jó király nem tűri a zavart. És egy nő nem fog itt zavart kelteni. Király szavak. Értettem. Atyám és atyámnak minden szava igaz. És én pedig mindenkinél jobban tisztelem atyámat. És azt is megtanultam atyámtól, hogy az emberi és az istenektől származik, de kérem, hallgasson meg. Miként az ember is csak silány utánzata az Istennek, épp úgy az ember igazsága is mulandó az istenihez képest, és ebben a keveredett világban nem csak egy szó igaz. Helyes. És én azt is megtanultam atyámtól, hogy éberen járjak helyek a világban, hisz a bölcs férfi így tesz. Ez is helyes. Atyám, akkor kimondom hát, hogy mit láttam. A város titokban síratja ezt a lányt, mert igazságtalannak találják ítéletét. Nem én látom így, hanem ez a köszönet. Elfogadják a király szavát, mert értem? Eltűnik. Mert félnek. Bének, felejed. Féltek tőlem. Megillett téged a tisztelet. Látod? Aki bölcs, az engem követ. Pártütők mindenhol vannak. Amíg a város ugye rendben halad. Barátosokat. De hát félelemből mondják, atyám, higgyen nekem. Hát én köztük járok. S hallom, hogy hogyan némítsák el ajkukat, hogyha meglátják a királyfiát. Mert félnek a királytól, higgyen nekem, atyám, én csak is jót akarok, csak is. Jó fia akarok lenni atyámnak, azért mondom el mindezt, azt is vállalva, hogy szavaimért megvet majd, de én bízom józanságában, így kérem, könyörgök, hogy engedjen. Mert a túlfeszített húr elpattalhat a túl erősen ácsolt hajót a vihar felforgatja és a fákutya. Hogyha nem elég hajlék, hogy a forgószél ketté töri. Szép. Költői szavak. Ügyes beszél. De a férfi dolga nem a költésze, hanem a vezetés. Szóvirágok hímzése helyett kovácsolt a rendet, ugye végnek? A vasból kovácsolt virág is tetszhet a szemnek. Mert erő van benne. A dolgos kéz könnyedsége és tapasztalata! De honnan is tudhatná ezt egy kölyök? Szóra figyelj, atyám, kérem, és ne arra, hogy kimondja! A pártütők beszélnek így, fiam, de kivel tart? Az igazsággal, atyám. Helyes! Akkor ide hallgass. A lány egy lázító. Lázító vagy nem? Tisztelettel a városban erről más plecskálnak. És a város plecskája mondja meg nekem, hogy mit és hogyan tegyek? Nincs igaz, atyám, vegye észre, könyörgöm. Ne legyen csakogyosan, mint egy gyerek. Hallja meg, kérem, hallja meg, hogy mit mond ki a saját száján. Válaszolj, ki szava uralkodik a városon?
Másé vagy az enyém? Atyám, de nem város az, amiben csak egy ember beszél. A város azé, aki vezet. Hát akkor menjen is! Uralkodjon a puszta föld felett! Egy nő miatt árulsz el engem, fiam? De hát akkor atyám nő. Mert én csak atyám mellett állok. A jó fiú nem mond ellent az apjának. Hát akkor mondja meg. Mondja meg, atyám! Mit csinál a jó fiú, hogyha látja, hogy apja igazságtalan? Mit? Mit csinál a jó fiú, hogyha látja az apját a veszélyben halni? Mondja meg! A király tekintélye mindenki felett áll. De nem, nem az isteneké. A nő mondatja ezt veled. De hát teljesen mindegy, hogy ki mondatja. Akkor is igaz. Mert tudod véged! Én mindenkit próbálok védeni, de hát nem tudok. Ne érzelgősködj! Kérem, atyám, hallgasson meg, édesapám, kérlek, kérlek. Meghal. Igazság! Majd meglátod, hogy mi az igazság. Megtanulja az engedetlen fiú, hogy apja szavával szembeszállni szemtelenség, ha végignézi, hogyan hal meg a menyasszonya a szeme láttára, akkor majd kihúzolodik, és apját többé nem gyalázza! Meggondolatlanul is cselekszik az ifjú szív, ha szeret. Király, vigyázz! Csináljon, amit akar. Amit mondtam, kimondtam. Mindkét lánynak meg kell halnia. Csak az egyiknek. Ha úgy szereti a halált, tőle megkaphatja. Kiküldöm a pusztába, és ott bezáratom egy barlangba. Ételt is kap, éppen annyit, hogy a várost senki ne vádolhassa azzal, hogy őt megölte. Aztán, hogyha Hádész is annyira szereti, mint a lány őt, akkor biztosan megmenti.
Sajnos nem fogja észrevenni. Biztos, hogy nem. Mert még soha nem volt szerelmes. Szerencsés ember. Ugyan. Mennyit szenved az ember, ha szerelmes? Se éjjel, se nappal. Se anyád, se apád. Isten, haza, fügyülnek rá. Csak a vágy, ez a lázas, ez a kiolthatatlan, ez a tehetetlen és lehetetlen érzés, hogy azt se tudod, hogy mit csinálj. Teljesen kifordul az ember magából. Kövény kecske, megnyalnád még most is a sók, mi? Sokat akar a szarka, de nem bírja a farka. De mégis, családok mennek szép miatt. Egyszer csak úgy eltűnik, mint beteg szamára ködben. Máshol meg családok születnek általa. Ez is igaz. Szent halálom, itt vagy már. Értem, jöttél, vigyél hát. Véled jegyzett el sorsom. Néked jusson, megadom. Napfénye kiasszik, sugara. Ajkam víz nem éri, már csak egy elem hív, hűvös fönnek méhen, sötétség csendméken. Pedig nem vagy beteg. És öreg sem. Magadnak kerested a baj. Mert én nem vagyok egyéb, mint kőbe zárt fájdalom. Testem szoborhideg. Könnyen forró csak. De azt is kihűti hűvös lehelete az alvilágnak. Úgy beszélsz magadról, mintha Isten lennél. Pedig ember vagy te is. Hús és vér, nem márvány. Többet szenvedtem, mint bármely Isten. Mert én nem ember vagyok már, hanem áldozati bárány az igazság véres oltárán. Rajtam mutatja meg Zeus, hogy mit tesz családjával az, aki túl merev. Én az egy és múlhatatlan törvény mellett állok, de a világ nem bírja még belátni egy törvényt, oly tökéletes. Néha talán jobb egy kicsit levenni a szemünket erről a törvényről, még ha oly tökéletes is. Mert megvakít, mint a nap, ha túl sokáig nézed, vagy kiszáradsz, mint a virág, amit az égi tűz megperzsel. Mindig törvény szerint csak az istenek élnek. Az embernek néha lehet egy kicsit tévedni is. Mondd meg neki nyíltan. Itt hiába kertelsz. Hősködsz, Antigóné! Gőgös vagy, mint apád. Mert én már csak őket látom. Én csak az övék vagyok. Nagyobbak és hatalmasabbak nálam. Mellettük a helyem. Az én sorsom a gyász. Mindenki sorsa a gyász, hogy neked több jutott, mint másnak, ez igaz. De mégiscsak te választottad a halált, úgyhogy ne sírálj! Jó, engem! Nem! Én vagy senki! Én már semmi sem érzem! Kár érte fáradozni. Ha úgy szeret haldokolni, tőlem megkaphatja rá a lehetőséget. Vidd ki a pusztába és halljon meg ott, ha jól esik. Vagy ha már úgyis Istennek képzeli magát, menjen feleségül az összes alvilági Istenhez egyenként, vagy egyszerre mind, és éljen velük boldogul, hogyha akar! Ők talán megmentik. De én... Többet nem hallgatom. Egy nap ne süssön kettőnket.
hiszen élhettem volna. Lehettem volna feleség. És anya. De hiszen én mindent jól csináltam, és mégis ezt tették velem az Istenek. Ezt kapja szolgátok, aki egy életen át csak ti néktek szolgált! Mit rontottam el? Mit nem láttam meg? Születnek és halnak, békét kötnek, háborúznak, hibájukból nem okolnak, fizetnek iszonyú árat, szenvedésbe megvakulnak. Mégis minden téged hirdet, ezer alakú, szent, fájdalom követ, vasadj el, gránit könnyet fakasz fel, nőjön ki belőle világ, romból szülessen új világ, mely téged imád és hirdet, ezer alakú, szent élet. Még ha halál árnyékának hölgyébe járok is. Nem félek a gonosztól, mert te velem vagy. A te vesződ és botod, azok vigasztalnak engem. Asztal terítesz nékem az ellenségeim előtt. Elárasztod fejemet olajjal, csordultig van a poharam. Ajkam csak bírja, ezer arcú, szentséges élet. Együtt lépünk ketten. Az ő szeme lát helyettem. Így mosolyog vakra az élet. Hisz egyszerre látni kinn és benn nem lehet. Így helyettem lát ő kint, és én mindenki helyett bent. És mit látsz most, Teiresias? Elmondom én, csak füled legyen a hallásra. Volt ez másképp? Nem, eddig ezért csináltál mindent jól. Persze, nem volt ingyen. Nagyobbik fiamat kellett feláldoznom érte az Istenet. És most is beretva élre állított a sors. Megint? Mivel?
Hogy is mondjam csak, hogy jól értsd. A vacsorámat készítettem éppen, ott ültem a helyemen, és a madarakat lestem. Azaz, én csak hallgattam, ugye, mert látni nem látok. De a kis legény mondta nekem, hogy két madár tépi egymást nagyon vadul. Az egyik megsebzeni látszik a másikat. De végül a másik őt is magával rántja a mélybe. Érted már? Zavaros. Zavaros. Akkor mondom másképp. Ahogy figyeltem az eseményeket, az ételre nem jutott elég idő. Így az isteni lakoma, az alvilág élet. Odaégett. Gondoltam, ha már így alakult, áldozok vele az isteneknek, már ami belőlem megmaradt. De hiába dobtam a tetemet a tűzre, minden belsőséggel együtt, a zsírja nem spriccelt, a hús nem akart illatozni sehogy se, azonnal szénné égett az egész. A kislegény mondta nekem, hogy az áldozati hús is oda lett. Mert ugye engem ő vezet, mindenki más, meg én. Azért történt ez, fejtettem meg gyorsan a jelet, mert jól laktak valami mással az istenek. Szentséges ég, mivel? Mivel? Embervérrel. Hisz kaptak áldozatot eleget, amikor a két fiú egymásnak ment. Sőt, még egyet meg is hagytak. De a téboly szellemei úgy táncolják körül azt, mint a legyek. A dökhúst. Te is kezded, öreg. Ide figyelj, fiam. Kis kreunom. Én már sok mindent láttam, de olyan embert eddig még egyet se, aki ne tévedett volna soha. És hát, gyere csak. Gyere csak. Gyere. Emlékeztetni szeretnélek, hogy te is ember vagy. De nem kell félni. Ha az ember téved is, de nem makacskodik sokat, akkor nincs olyan hiba, amit ne lehetne jóvá tenni. Ha a fejet hajtunk az élet rendje előtt, baj nem lehet. Úgyhogy nem akacskodj tovább, mert neked lesz bajod belőle, és persze, mint mindig, az egész városnak. A holtnak az a dolga, hogy nyugodjon békében, neked pedig, hogy kormányozz békében, és ez maradjon is így. Egymás útját jobb nem keresztezni, mert nagyon összekeverednek a dolgok. Most fel fogsz dühödni, érzem. Ehhez nem kell jós tehetség. De csillapodj, mert csak neked akarok jót. Te is eladtad magad, vénember? Végül megvettek téged is? Hát akkor ide hallgass. Ezt a várost Zeustól kaptam. Drágán, és köszönöm neki. Ő tett király. Ezért, ha ő maga személyesen jönne a városomba temetkezni, akkor azt úgy tegye, ahogy a törvényeim előírják. A város királya szólt. A
A király azt mondja, Polünői kész temetetlen marad. A városra ezért korság nem szakadhat, mert a király döntése kész, a kézben jár az isteni akarattal! Egyetértesz. Mondtam én, hogy ez lesz. De vésd jól az eszedbe. Az emberek között hadd halljam, a legnagyobb kincs... Okit szép közhelyekkel! A bölcs, józan, megfontolás. Megfontolás? A bölcs, józan, mérlegelés! És legnagyobb hiba a forró fejűség. Tudom, hisz ezt szájkózom, mióta csak ismer! De látom, még mindig nem értetted meg. Csak visszaböfögöd, mint a papagáj. Biztos így van ez? Mert a jós mindig igazat beszél. Gúnyolódással is sokra mész. Te meg a pénzzel, amit a hamis jóslatodért kaptál. Zsarnok, mindenkiben ellenséget lát. Királyokkal beszélsz! Tudom, én tettelek azzá. Akkor még józan voltál. Most se vagyok részeg. Most se nekem ment el az eszem. Akkor mondd! Fecsek! Amit akarsz! Csak azt ne várd, hogy én is fizessek érte! Fogsz! De nem nekem! Kreón fiam! Ügyelj magadra! Indulatod röpte, magasra szállod fel az isteni égre, és nem áldoztál semmit cserébe a lenti, homályos sötétnek. Érted most? Ernisek jönnek, vérszívó hada istennőknek, behajtják rajtad az áldozatot, halottél! Halott hadat adom! Gyors kereke! A napszekerének nem érinti az ég szélét, és nem megy le a lenti sötétbe, míg ágyékompol! Nem fizeted méltányos adóját a gőgnek! Tébály vizét belepte a kor, de könny gyógyítja, halotti tór, sírás, zakogás száll fel az égbe, iszonyú gyász fest mindent feketére, és ki királynak hitte magát, mint féreg, csúszik a földön, enyhülést remélve. Na, gyere csak, kis segény! Mutasd, merre van itten a kiárt? Látod? Ilyenek a felelőttek a idegesek. De most megtanulja ez a bácsi is, hogy nem hangerővel mérik az igaz szót. Ezt te is tanuld meg jól, és akkor bajod nem eshet. Na, gyere, szedjed a kis vékony seggedet, és szép szemeddel láss helyettem! Na, gyújj, gyújj, gyere, csak még nem túl késő. Megint
városnak. Vár, újra tűrni kell. De nem háború zajdult el. Hádád ellenség se sült elég. Benső kor vételjez most minket. A temetetlen volt jajunk. Szilárd lelkeit bolyunk. Mérgez mindent, mindent ront. Elég bujik, hideg ráz. Felettünk most úr a gyász. A halálnak méltó jussát az úr király nem adta meg. Most látok gyűrűz, rontás írt. Kreón, te hoztad ránk egy kint. De tisztulásra vágyik lelkem, s víg kacajra szomjas már. De holtak árnyalán körül, csak őket nézhetem. Hozzátok szólok hát, halottak, bolygó szellemek, itt az idő, pihenjetek. Eleget tűrt már a város, eleget áldozott már e nép, megváltott a múltját. Megtállj jövőjét, kínzusszetek gyógyuljatok, feledést ködött szájon látok, sírkamrádba vonulj, fájó múltunk, könyörgünk, most már nyugodj, rajtunk többé nem ragadj, s te szép remények nyílt. Jövő enyhet hozol lágy szele, te szabadság, csak te szűj nekünk rendet. Királyi ruhát hord még most is. De ékes szavaiból csak ennyi maradt. Én miattam. Nem több most ő, mint füst árnyéka. Hát ez is bekövetkezett. Férjed elindult, hogy megadja a végtisztességet Polinei késznek. Én ott voltam mellette. Hát elment végül. Milyen különös. Beítette a holttestet a város szent porával. Így visszaadta az anyaföldnek azt, ami az övé volt. Elejétől fogva. Eltemette a halottat végtisztességgel, ahogy kérik azt. Az istenek. Akkor jó hír. De hol van ő? A sírtól. Egy másik sír irányába vettük az utunkat. Olyan éva, amelyhez még nem érhetett halandó. Antigone. Sírból. Mely nászágy is egyben. Hajmond. Amikor odaértünk, a fiad még élt. Antigone pedig menyasszonyi ruháját szétszaggatva erős kötelet font, és általa halálával egybekelt. Amikor Kreón levágta őt,
szeméből már nem ragyogott vissza az életfénye. Magához ölelte a lányt, és hideg, márványfehér arcát forró könnyeivel öntözte meg. Ringatni kezdte a lányt. Én a tekintetemet elfordítottam, mert csak így maradhattam meg józannak. Akkor láttam meg a fiadat. Ott kuporgott a sarokban, és egyre másra ringatgatta, csitítgatta magát, mintha imádkozna, de szeméből már eltűnt értelem. Úrrá lett rajta a téboly. Fogai közt érthetetlen szavakat morzsolgatott. Amikor pedig meglátta, hogy kedvesét apja öleli, szörnyűt nyögött, felszökött a porból, és Kreonnak esett. Én próbáltam lefogni, de dühe irtóztató erővé kovácsolódott izmaiban, és lerúgott magáról. Már semmi nem lehetett. Fiam, fiam, édes fiam, ne hagyjál el. Bocsánat, bocsánat, mint Isten kérlek, bocsáss meg apádnak, amit ellened vétkezett. Ennyit bírt kimondani Kreon, de a fiú ekkor verni kezdte az apját, csak ütötte, még a kését is rászegezte, de Kreon józanabb volt nála, kilépett a kés elől, és így ő megmenekült. Haimon ekkor némán arcul köpte őt, és szörnyű vigyorral az arcán kését magába mártotta. Egy pillanat műve volt az egész. Kreon semmit nem tehetett. Mint Sanu szíjai, a fiú inai megoldódtak, és élettelenül rogyott le a porba. Kreon magához húzta őt, próbálta leszorítani a szívbe ütött sebet, de Haimon vére forrásként bugyogott fel a szájából. Tenni semmit nem lehetett. A király rám nézett, és csak ennyit szólt. Én miattam. Így történt. Ó, édes. Nem sír. Nem sír. Nem sír senki. Magát amúba nem veti. Hát milyen anya az, aki csak halált tud szűni?
Én csak... Késő, királyom. Túl késő. Nyugodj meg, és fogadd be a gyászt. Ő már nem fog válaszolni. Még viselt fegyelmeztet? Nem. Egyedül. Egyedül. Csak egyedül. Én. Csak én. Átkozott engem. Király. Semmi vagyok a semmi név. Meg akarok halni! Élő király kell. Nem akarom többé látni a napot! Csak ne olyan hevesen. Ideje van a születésnek. És ideje a halálnak. Ideje az ültetésnek. És ideje az aratásnak. Ideje van a gyilkolásnak, ideje a gyógyításnak, ideje van a rontásnak, és ideje az építésnek. Yes.
mert nem is tudhatja az ember az ő idejét. Mint a halak, melyek megfogadnak a gyilkos álmot. Mint a madarak, melyek megfogadnak a tőrben, miképpen ezek, azonképpen fogadnak meg az emberek fiai, mikor eljön a haláluk ideje. Mert ha sok esztendeig él is az ember, örvendezzék azokban, és megemlékezzék mindig a sötétségnek napjairól, mert az sok.